Mi az a látványtér? Egy olyan szolgáltatás, amely segít előrelátni otthonod végső megjelenését, még mielőtt döntést hoznál. A folyamat a Multiston budapesti bemutató termében kezdődik, ahol személyesen fogadunk és nyugodt környezetben egy kávé mellett indul a közös tervezés. A látványtér akkor működik, ha már előzetesen kiválasztottál legalább 3 anyagot, amelyekből Fazekas Orsi belső építész dolgozni tud. Amennyiben még nincs konkrét elképzelésed, egy rövid bemutató termi konzultációt ajánlunk, ahol szakértő kollégáink segítenek szűkíteni a választást és megtalálni az irányt. A showroom anyagmintái és textúrái segítenek rátalálni a lehetőségekre. A látványtér konzultációin Orsi pedig szakértői szemmel mutatja meg a különbségeket, színharmóniákat és technikai részleteket. Ezután elkészítjük a valósághű látványtervet a te fotóid alapján. A képernyőn pedig megmutatjuk, hogyan mutatnak a kiválasztott kövek és burkolatok a saját otthonodban. Ez a pillanat adja a látványtér lényegét, a bizonyosságot. Végül közösen finom hangoljuk a részleteket, amíg minden a helyére kerül. A végeredmény személyre szabott, átgondolt tervek, amelyekkel magabiztosan hozhatod meg a döntést. Látványtér. Lásd, mielőtt döntesz. Foglalj időpontot a személyre szabott látványtér by Multiston konzultációra.